Sziasztok, Bence vagyok, és ebben a videóban az AfterHours.hu-tól hoztunk nektek egy Keychron M3 típusú vezeték nélküli egeret. Nagyon sok érdekes dolgot tud, nagyon sok programozhatósági lehetőség van benne, és a legjobb dolog, hogy vezeték nélküli egérről beszélünk, amit természetesen több módon fogtok tudni használni, úgyhogy ezeket mutatjuk be most számotokra. Még mielőtt jobban belemenünk tulajdonképpen abba, hogy magának az egérnek milyen funkciói, milyen beállítási lehetőségei vannak, nézzük meg, hogy tulajdonképpen mit kapunk a dobozban, hogyha ezt a típusú Keychron M3 egeret választjuk. Ugye ennek van egy nagyobbik testvére, az M3 Mini, ahol már tudjátok 4000 MHz-es kivitelben is vásárolni magát az egeret. Hozzánk most ugye a sima M3 Wireless Mouse jutott el, ugye ennek a maximum teljesítménye 1000 MHz-es polling rate. Ugye kapunk a csomagban egy ilyen cipőfűző anyagú kábelt, én ezeket nagyon szeretem, mert tök könnyen elvezethető magán az asztalon, ennek elég hosszú a kábel hossza, úgyhogy tényleg jól el fogtok férni, és mivel nincs ellenállása, mint egy erősebben harisnyázott, vagy ez az erősebb harisnyázású kábelnek, ezért tényleg tudjátok használni az egeret kábellel is, illetve ugye mivel egy vezeték nélküli egérről beszélünk, ezzel a típusú kábellel fogjátok tudni majd tölteni. A dobozban természetesen megtalálható maga az egér, aminek az elején található egy USB-C csatlakozó, ezzel fogjátok tudni majd tölteni, illetve hogy a kábelről akarjátok használni, akkor ugye nyilván ezzel az USB-C kábellel fogjátok tudni ezt megtenni. Kapunk még a csomagolásban egy USB 2.0-ás vevőt, ez ugye a 2,4 MHz-es vagy GHz-es vételhez szükséges. Van egy átalakítónk is, hogyha esetleg ugye úgy akarjátok használni, akkor ugye ide bele tudjátok kötni magát az USB vevőt. A kábellel ugye ez azért jó, mert ki tudjátok vezetni a vevőt az asztalra, rövidebb ugye a kapcsolat. Sokszor előfordul az más típusú egerek esetében, hogyha a gépház lent van mondjuk a lábatoknál, és oda alulra dugjátok be ezt az USB vevőt, akkor ott rossz egy picit a kapcsolat, és akkor van, hogy megszakad, nem úgy viszi át a dolgokat. Ezzel a kábelnek, illetve ezzel az átalakítónak a segítségének köszönhetően föl tudjátok helyezni a vevőt az asztalra, pont az egér elé, és akkor így biztos, hogy stabil lesz a vétel. Kapunk még hozzá egy USB-C vevőt, ez tulajdonképpen ugyanolyan, mint a kis USB 2.0-ánk, illetve kapunk szintén egy átalakítót, amibe magát az USB-C vevőt tudjuk bedugni, és úgy mehet USB-n keresztül a gépünkbe az adó, hogyha nincsen ugye USB-C csatlakozó a gépünkön, de az USB-C-vel szeretnénk használni, úgyhogy erre is van lehetőség. Ugye ez a dolog, amit megkapunk magában a csomagolásban. Nézzük meg, hogy milyen volt használni, milyen program tartozik hozzá, és pár fontosabb technikai adatot is elmondunk, miközben bemutatjuk számotokra, hogy milyen programmal tudjátok testre szabni a kis cincogót. Nézzük tulajdonképpen, hogy milyen programban tudjuk magát az egeret konfigurálni. Ez tulajdonképpen a Keychron oldaláról letölthető, de majd ide a videó leírásába is természetesen be fogom nektek tenni magát a programot. Egyébként tök egyszerű, letöltöd a programot, ahogy csatlakoztatva van az egér a gépedhez, akkor szépen föl is ismeri, és itt rögtön mutatja nekünk, ugye, hogy milyen módban van csatlakoztatva az egér. Ugye 2,4 GHz-es módban van, szóval nem vezetékkel, vagy nem pedig Bluetooth-szal. Ugye nyilván van benne egy akkumulátor, ami mutatja nekünk, hogy meddig van feltöltve az egér, és ugye itt van, amit megkapunk rajta. Ugye tudunk állítani különböző profilt majd nyilván az egéren, de itt első körben nézzük meg akkor, hogy hogyan is néz ki a következő rész, ez ugye maga az egér szekció. Itt ugye láthatjátok, hogy milyen gombot és azt hogyan tudjátok majd itt testre szabni. Tényleg nagyon sokféle lehetőség van arra, hogy magát az egeret a ti szájatok íze szerint beállítsátok. Ugye kapunk nyilván a 6 darab gombot, és a scrollt is tudjátok testre szabni. Itt is tudjátok változtatni, hogy mit csináljon az adott mozgásra, úgyhogy tényleg nagyon sokféle lehetőség van. Ezekbe így külön nem is mennék bele. Itt, hogyha nézitek például a balegér gombot, lenyitva át tudjátok módosítani, mindent tudtok rajta változtatni. Ezt majd nyilván mindenki saját magának állítsa be, hogy neki ez hogyan tetszik, ugye ez a mouse fülön található. Aztán a következő a DPI, itt ugye a videóban már mutattuk számotokra, illetve snitteken is láthattátok, ugye az egér alján megtalálható ugye egy DPI, illetve a polling rate-nek tulajdonképpen a szabályozó gombja, illetve hogy milyen módban használod, és itt ezen a fülön tudod beállítani a rate-et is, szóval hogyha beállítod azt, hogy 1000 MHz-en menjen, itt ugye látod, hogy milyen színekkel kell, hogy világítson az egér alján a rate kis ledecske, és a DPI-nél pedig ugye vannak különböző színű kis ledek, itt megmutatják, hogy
az adott szín milyen DPI az alapbeállításon. Én ugye narancsárgán használom, és én ezt 2200-as DPI-re állítottam be, de nyilván a saját magatoknak tudjátok még állítani a különböző színekre, más-más hercet tudtok, illetve DPI-t tudtok beállítani. Aztán van ugye egy makrózási lehetőségünk, itt is ugye nyilván mindent be fogtok tudni állítani, be tudtok importálni, szóval tényleg nagyon sok lehetőség van. Én itt nem használok makrót, amúgy sem nagyon szoktam, ennyire én nem vagyok profi játékos, de akinek kell, nyilván az tudja használni a makrókat, meg hát tényleg elég sok mindenre lehet ezt beállítani. Aztán van ugye egy világítási rész, ugye az, hogy az RGB megvilágításon hogyan nézzen ki az egér. Én statikon használom, de vannak ugye arra is lehetőség, hogy kikapcsold, breathing, különböző rainbow, szóval, hogy elég sokféle lehetőség van arra, hogy beállítsd magát az RGB megvilágításodat is, és aztán ugye van egy mouse settings, hogy milyen dolgokat szeretnél, ugye a speedjét be tudod állítani, ugye itt a Windowson belüli gyorsaságot, szóval tényleg nagyon sokféle lehetőséget lehet itt állítani, úgyhogy ha letöltötted, és ezt az egeret vásároltad meg, akkor ezt is így tudod magadnak konfigurálni a kis programban is. Akkor ami még fontos szerintem, amit még itt el kell, hogy mondjunk, ugye maga az egér egyébként 26.000 dpi-ig állítható, használható ugye vezetékes, Bluetooth, illetve 2,4 GHz-es kapcsolaton. Ugye a Bluetooth-on nem fog tudni nektek akkora megahertzet átvinni, abban az esetben, hogyha Bluetooth-on használjátok, csak 125 Hz-en tud működni az egér, és ahhoz, hogy 500 vagy pedig az 1000 Hz-en tudjátok kihajtani, azt vagy a vezetékes kapcsolaton keresztül, vagy pedig ugye a vevőn keresztül fogjátok tudni megoldani, ott fogjátok tudni igazán játékra használni, és inkább ott is ugye az 1000 Hz-et érdemes nyomatni. Ugye maga az egér könnyű, 79 g, 16 millió szint tudtok rajta beállítani, és akkor ami még nagyon fontos, ugye a szenzor egy Pixart 3395-ös szenzor, a switch, ez egy Kair GM 8.0 mechanikus, 80 millió kattintásra, a kábelt ugye azt már említettem, hogy ez az Ultraflex paracord cable, amit kapott, az egér alján egyébként nagyon jó sport teflon talpakat kapunk, és amit még érdemes róla tudni, hogy 70 órán keresztül tudod egy töltéssel használni magát az egeret. Ez támogat Windows, illetve Mac-es rendszert is, és természetesen Mac-re is le tudjátok tölteni az egérnek a programját, úgyhogy tényleg nagyon sokféle lehetőség lesz majd arra, hogy ezt a típusú egeret tudjátok használni, és tényleg nagyon király, nagyon kényelmes, úgyhogy ennyi lett volna itt a program bemutató. Természetesen, hogyha bármilyen program elakadásban vagytok, és szeretnétek ezzel kapcsolatban kérdezni, azt nyugodtan videó alatt tegyétek meg. Én is ezt az egeret használom, megpróbálok nektek segíteni, vagy együtt kitalálni a problémátokra a megoldást, úgyhogy írjatok nyugodtan kommentet, és akkor próbálunk nektek segíteni. Összességében ez az egér nekem nagyon tetszik. Volt már a csatornán, bemutattunk vezeték nélkül egeret, de azzal egy problémám volt, hogy volt egy kis delay tulajdonképpen az átvitel között, így azt annyira játékra nem biztos, hogy lehet használni, vagy hozzá kell szokni, hogy van egy késleltetés, és akkor úgy kell reagálnod a játékba. Ennél a típusú egérnél nagyon tetszik, hogy tényleg tök kényelmes, könnyű is, ahogy ezt már elmondtuk korábban, ugye 79 g maga az egér, de valamiért mégsem az a könnyűség, ami mondjuk egy mélysejtrácsosnál. Szóval, hogy nekem tényleg tök kényelmes ez a súly és ez a kivitel. Ugye ergonomikus kialakítása van, így akár balkezesek is használhatnák, de mégsem, hiszen ugye jobb oldalt, illetve bal oldalán az egérnek ugye megtalálhatok 2 darab plusz gomb, amit ugye a hüvelykújjunkkal tudunk használni. Ez ugye a bal kéznél nem használható, vagy csak elég macerás, szóval, hogy inkább ugye nyilván a jobbkezeseknek van, de mivel tökre ergonomikus, így akár ők is tudják ezt használni. Ami még nagyon tetszik benne, hogy nagyon szépek az RGB-nek a színei, tök könnyen tudjátok a programban is, értelemszerűen tudjátok a programban, ahogy ezt bemutattuk, magát az egeret testre szabni, a gombokat tudjátok makrózni, szóval tényleg nagyon sok lehetőség van magában az egérben. A teflon talpai nagyon jók, nagyon könnyedén csúszik magán az egérpadunkon, úgyhogy nekem nagyon bejött. Én azóta is ezt használom, úgyhogy mindenkinek csak ajánlani tudom. Hogyha esetleg szeretnéd, hogy még nagyobb megahertzel tudjon működni az egér, akkor érdemes esetleg elgondolkodnod abban, hogy a 4000 MHz-eset választod, ugye a M3 Minit, ami egyébként tökre ugyanígy néz ki, mint ez, csak más
a benne lévő érzékelő, illetve ugye nagyobb megahertzre képes, ezáltal még gördülékenyebben tudod használni, de egyébként az 1000 MHz is tökéletesen átviszi az adatot. Én mondom, ennél a típusú egérnél nem találkoztam azzal, akár Cségó, vagy akár Battlefield 2042-ben, hogy lett volna benne delay, itt nincs. Tényleg tök könnyen viszi át, nem szaggat, csinálja rögtön azt, amit szeretnél, úgyhogy nekem nagyon tetszik, de mondom, hogy egy picit nagyobb teljesítményt szeretnél, akkor választhatod ugye a 4K-s kivitelt, az még gyorsabb típusú egér. Úgyhogy összességében én tényleg mindenkinek csak ajánlani tudom, hogyha szeretnéd, akkor az afterhours.hu-n meg tudod vásárolni őt is, illetve a nagyobb tesóját is. Ez egyébként kapható ebben a fekete színben, illetve fehérben is tudjátok vásárolni, ahogy nektek tetszik. Az RGB megvilágítása nagyon király, ugye itt körbe fut végig, de ezt láthattátok nyilván ugye a videó már, illetve a görgőnél is nagyon szépen meg van világítva, és nagyon tetszik, hogy nem ez a kínai RGB, amit kapunk, hanem tényleg egy ilyen tök jó megvilágítást kapott, mint egyébként a Keychron összes többi terméke is, mint hogy ezt már a korábbi videókban is láthattátok, a billentyűzeten is nagyon szép RGB színeket kapunk, és jó a megvilágítás, úgyhogy afterhours.hu videó leírásában megtaláljátok hozzá a linket, vásároljátok nyugodtan, tényleg tiszta szívből tudom ezt ajánlani. Úgyhogy ha tetszett ez a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornánkra, és találkozunk a következőben, sziasztok!